Maybe you'll join me in a prayer. Arra kérlek, hogy csatlakozzatok hozzá egy imádságba. So we ask you, Holy Spirit, Szentlélek Úristen, kérünk téged, to come into our hearts. Hogy jöjjön a szívünkbe. Maybe in the places of our hearts where we don't accept ourselves or like ourselves. A szívünknek azon részeire különösen is, ahol nem fogadjuk el magunkat, vagy nem szeretjük magunkat eléggé. And touch those parts of our hearts with your love. És szívünknek ezen részeit érintsd meg a te szereteteddel. So that we might see ourselves as you see us. Hogy úgy lássuk magunkat, mint ahogyan te látsz bennünket. Accept ourselves as you accept us. És úgy fogadjuk el magunkat, ahogyan te elfogadsz bennünket. And love ourselves as you love us. És úgy szeressük magunkat, ahogyan te szeretsz minket. Set our hearts on fire, Holy Spirit. Lobbasd lángra a szívünket, Szentlélek. So that we might transform this world. Hogy megváltoztassuk ezt a világot. And everyone we meet. És mindazt, akivel találkozunk. Into the personal understanding of Jesus' love for them. Segítsük megérteni és megismerni Jézus személyesen. Help us to be Christ-like. Segíts, hogy Krisztus világossága legyünk. And help us to burn brightly. És hogy nagy lánggal égjünk. And set this world ablaze with the Holy Spirit. És ezt a világot a Szentlélek tüzével lobbantsuk lángra. We ask the intercession of all our saints in heaven. És kérjük minden szentek közbenjárását a mennyben. Especially Saint Michael, the Archangel. Különösen is Szent Mihály Arkangyal. To break any strongholds in us. Hogy törjön meg bennünk minden ellenállást. And stop us being completely godless. És hogy segítsen nekünk, hogy teljesen az Isten élünk. We ask for our patron saints. Kérjük a védőszentjeinket és azokat a szenteket, akiket a bérmálásban választottunk. And once again I ask Saint Teresa de Lisieux. És újra kérem Lisieux Szent Terészt. To bring down the fire of the Holy Spirit. Hogy a Szentlélek tüzét kérje le rá. So that we might be set ablaze with that same Spirit. Hogy ugyanezzel a lánggal tudjunk égni. Father, Son, and Holy Spirit. Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. There's a young boy who's gone to confession. Volt egyszer egy fiatal srác, aki elment gyógyulni. And when he gets to the church on his brand new bike, és amikor a vadi új bringájával elér a templomhoz, he realizes he's forgot his padlock. Rájött, hogy otthon hagyta a zárt. But because he's doing confirmation, de mivel a bérmálásra készül, he remembers that the Holy Spirit is there to protect us. Eszébe jutott, hogy hát a Szentlélek azért van ott, hogy megvédjen bennünket. So he says a prayer to the Holy Spirit, and he says, Holy Spirit, look after my bike. Úgyhogy imádkozik a Szentlélekhez, és megkérdezi Szentléleket, Szentlélek, kérlek, vigyázz a biciklimre. When he goes into confession, bemegy egy gyóntatószékbe, he says in the name of the Father and the Son. És így kezdi az Atya és a Fiú nevében. And the priest says, I think you forgot something. What about the Holy Spirit? És a pap azt mondja neki, azt hiszem, valamit elfelejtettél. Mi van a Szentlélekkel? He said he better be outside looking after my bike. Mire a fiú, lehet, hogy jobb lenne kint maradna, hogy vigyázzon a biciklimre. The Holy Spirit is there to protect us. A Szentlélek feladata az, hogy megvédjen bennünket, védelmezzen bennünket. In my previous life, I needed an advocate. Korábbi életemben szükségem volt ügyvédre. When I was in court, often I was represented by a lawyer. Amikor a bíróságon voltam, gyakran képviselt engem egy ügyvéd. Jesus likened the Holy Spirit to our advocate. És Jézus a Szent Lelket ügyvédnek nevezi. To our lawyer. Ő a mi ügyvédünk. To our defender. Ami védelmező. But also the Holy Spirit's there to challenge us.
De a Szentlélek ugyanakkor kihívás elé is állít bennünket. The Holy Spirit's there to really bring us to the people who God created us to be. A Szentlélek kihívás elé állít, hogy olyan emberekké váljunk, mint amilyen Isten teremtett bennünket. To prompt us to stand up for Christ. Hogy arra buzdít bennünket, hogy kiálljunk Jézusért. To challenge us to stand up for Christ. Kihívás elé állít, hogy Jézusért felkelljünk, kiálljunk. To give us the courage to stand up for Christ. És ő bátorságot ad arra, hogy kiálljunk Krisztusért. 6 businessmen were running to catch a train. 6 üzletember próbál elérni egy vonatot. And as they were running to catch the train, they were going to make a lot of money at the end of the train journey. És nagyon fontos nekik ez a járat, mert az útjuk végén nagyon sok pénzt tudnak keresni. Úgyhogy el akarják mindenképpen érni ezt a vonatot. One of the men ran into a little boy selling some apples by the side of the train. És ahogy futnak, van egy kisfiú a peronon, aki almát árul. And all the apples went over the platform. És az egyik ember a 6-ból véletlenül fellöki, és szétszórodnak az almái. But they all got on the train. De mind futnak a vonat után. One of the men decided to get off the train and help the little boy. Az egyik ember viszont úgy dönt, hogy ő leszáll a vonatról és segít a fiúnak. And as he got off the train pulled away. Ahogy az ember leszállt és segítsen, a vonat elindult. And he wasn't going to make any money that day. És ez azt is jelentette számára, hogy aznap nem fog pénzt keresni. And he noticed that the little boy was blind. És akkor észrevette, hogy ez a kisfiú, ez vak. And he also noticed that some of the apples were damaged. És azt is észrevette, hogy néhány alma megütődött. So he picked up the apples and the damaged ones he paid the little boy for. Úgyhogy összeszedte az almát, és kifizette a fiúnak azokat az almákat, amelyek tönkrementek. And as he turned to walk away, the little boy said, "Are you Jesus? Are you Jesus?" És amikor megfordult, hogy elmenjen, akkor a kisfiú utána szólt, te vagy Jézus? Te vagy Jézus? It's a true story. Ez egy igaz történet. The little boy was left there by his mother while she looked after his little brother. A kisfiút az anyukája hagyta ott, amíg ő vigyázott a kisebb testvére. And because he was blind, when all these apples went over the platform, he said a prayer to Jesus to help him. És mivel vak volt, amikor szétszórodtak az almája, akkor Jézushoz imádkozott, hogy segítsen neki összeszedni. Now Jesus could have appeared in person, but instead he asked the one man who was open to his Holy Spirit to help the little boy. Jézus megjelenhetett volna személyesen is, hogy segítsen a fiúnak, de ehelyett azt választotta, hogy szól annak az embernek, akiknek nyitva volt a szíve, hogy megtegye, amit a fiú kért. And of course the little boy just assumed that Jesus had come in person to help him. Természetesen a kisfiú azt hitte, hogy Jézus személyesen jött el segíteni neki. Often we're asked to help people. Gyakran kérnek meg arra, hogy segítsünk embereknek. Sometimes there's a cost as us helping people. És amikor másoknak segítünk, ennek gyakran ára van. Sometimes we're embarrassed to speak up for what Christ is asking us to do. Van úgy, hogy szégyeljük kimondani hangosan azt, amit Jézus kér tőlünk. Sometimes we're afraid of what people might think of us. Máskor attól félünk, hogy vajon mit szólnak az emberek hozzá, mit mondanak majd rólunk. I remember a time when I was taking someone to the hospital. Emlékszem, egy alkalommal valakit vittem a kórházba. And a lady came out of one of the wards very, very much upset, crying and emotional. És az egyik helyiségből kijött egy asszony, aki nagyon szomorú volt, össze volt törve, zokogott. And I realized that her husband had just died. És tudtam, hogy éppen azelőtt halt meg a férje. And I felt the Holy Spirit asking me to go over and speak to the lady about the love of God for her. És éreztem a szívemben, ahogy a Szentlélek azt mondja nekem, hogy menjek oda és beszéljek ennek az asszonynak Isten iránta való szeretetéről.
But I was embarrassed de szégyeltem. because there was lots of people around her. Mert nagyon sokan voltak körülöttem. And I thought they'd think I'm mad. És arra gondoltam, hogy majd bolondnak néznek. So I left. Úgyhogy elmentem. And I couldn't get this guilty feeling out of my heart. És ezt a bűntudatot nem tudtam kitörölni a szívemből. And at the time I was living with a priest, friend of mine. És egy alkalommal, amikor együtt voltam egy pap barátommal, And he always used to make me feel better if I felt guilty. egy olyan barátommal, aki mindig segített, hogy jobban érezzem magam, amikor bűntudatom volt, vagy lelkis megfoglalásom. So I told him about this incident. Úgyhogy elmeséltem neki ezt a történetet, And he really told me off. és akkor nagyon megszidott. He got very angry. Nagyon bosszankodott, ideges lett. And he said, when only good can come of it, always do it. És azt mondta, ha csak jó származhat belőle, mindig meg kell tenned. And he didn't make me feel any better. És ettől én nem éreztem jobban magam. In fact, he made me feel worse. Sőt, rosszabbul éreztem magam. The next day I was on a tube train. A következő nap a metrón utaztam, And it was very busy, packed. Nagyon zsúfolt volt. And everyone was waiting for a conversation. És mindenki azt várta, hogy elkezdhessen beszélgetni valakivel. And all of a sudden I felt the Holy Spirit say, take the Divine Mercy card out of your wallet and give it to the man next to you. És akkor úgy éreztem a Szentlélek a szívemben, azt mondja, vegyen ki az irgalmasság rózsafüzérének a kártyáját, és adjam oda a mellettem ülő férfinak. I thought, my God, this is far worse than yesterday. És akkor azt gondoltam magam, Uramisten, ez még rosszabb, mint a tegnap. And I felt the Holy Spirit say, are you going to deny me again? És éreztem, hogy a Szentlélek azt mondja, hogy megint ellenkezel velem. So I took the Divine Mercy card and I gave it to the man. Úgyhogy vettem az irgalmasság rózsafüzérének kártyáját, és odaadtam ennek az embernek. And the man began to sob, to weep. És az ember elkezdett zokogni. And he said, you don't know what this means to me. És azt mondta, fogalmat sincs, mit jelent ez nekem. And I said, no, I don't, but God does, and this is my stop, and I pray for you, and I run off the train. És mondom neki, tényleg nem tudom, mit jelent, de Isten tudja, ez az én megállom, úgyhogy én most itt kiszállok. But you know, the next time I felt the Holy Spirit asking me to reach out to someone who was hurting, de amikor a következő alkalommal éreztem a szívemben, hogy a Szentlélek arra indít, hogy valakinek segítsek, it became easier. könnyebb volt már. It became easier to say yes. Könnyebb volt már igent mondani. Because practice makes perfect. Mert gyakorlat teszi a mestert. When we practice saying yes to God, amikor gyakoroljuk azt, hogy igent mondjunk Istennek, it becomes second nature. akkor ez lesz a második természetünk. Not so long ago, I was running a retreat for 45 young people. Nemrég 45 fiatalnak tartottam lelki gyakorlatot. And we had an opportunity for confessions. És lehetőséget adtunk a gyónásra. Every person went to confession except one girl. Mindenki elment gyónni, egy lányt kivéve. A girl of about 15. Ez a lány 15 éves lehetett. And I was really praying to Our Lady to help this girl go to confession. És nagyon imádkoztam a szűzanyához, hogy segítsen ennek a lánynak elmenni gyónni. But no matter how much I prayed for her, she didn't go to confession. De bármennyit is imádkoztam, ez a lány nem mozdult. And I said to God, if there's anything I can do to help her go to confession, then give me the opportunity. És akkor azt mondtam Istennek, ha bármit tehetek ezért a lányért, hogy elmenjen gyónni, akkor mutasd meg nekem ezt a lehetőséget. Later on that night, she was on her own. Azon az estén ez a lány egyedül volt. And I walked up to her and I said, can I speak to you? És felmentem hozzá, és megkérdeztem tőle, beszélgethetnék? And she said yes. Azt mondta, igen. And I said, I know why you didn't go to confession. Mondom neki, tudom miért nem mentél el gyónni. She said, no one knows me. My father doesn't know me. My mother doesn't know me. Even my boyfriend doesn't know me. No one knows me.
Erre a lány azt válaszolta, senki nem ismer engem, az anyukám sem ismer engem, az apukám sem ismer engem, még a barátom sem ismer engem. I said, you're wrong. Jesus knows you, and I will prove it. Azt válaszolta, tévedsz. Jézus ismer téged, és ezt be fogom bizonyítani neked. The reason why you didn't go to confession is because you was abused when you was 10 years old. Azért nem mentél el gyónni, mert 10 éves voltál, amikor szexuálisan bántalmaztak. She said, how did you know? Megkérdeztem, honnan tudod? I said, I didn't know, but Jesus knows. Én nem tudtam, de Jézus tudja. And he wants you to know that it's not your fault, and you don't have to confess that. És azt akarja, hogy tudd, hogy ez nem a te hibád volt, és ezt nem kell meggyónod. If you have an anger towards the man who abused you, confess the anger. De hogyha te haragszol arra az emberre, aki ezt tette veled, akkor ezt a haragot meg kell gyónod. Because Jesus doesn't want you to be a prisoner of someone else's sin. Mert Jézus nem akarja, hogy te más ember bűnének a rabja legyél. The next day she went to confession. A következő nap elment gyónni. And she threw herself into my arms. És utána a karjaimba dobta magát. And she said, you're right, Jesus does know me. And I just met him. És azt mondta, igazad van, Jézus valóban ismer engem, és most találkoztam vele. Practice makes perfect. Gyakorlat teszi a mestert. The more I practice being open to the Holy Spirit, minél inkább gyakorlom azt, hogy nyitott legyek a Szentlélekre, the more it becomes second nature. annál inkább a természetemmé válik. I remember when I met Mother Teresa. Emlékszem, amikor Teréz anyával találkoztam. She told me of what it was to give until it hurt. Akkor elmondta nekem, mit jelent az adni úgy, hogy az már fáj. Because sometimes when we have to serve Jesus, mert gyakran, ha mi Jézus szolgáljuk, there's a cost. Ennek ára van. Like that man who got off the train. Mint annak az embernek, aki leugrott a vonatról, segítsen. He was willing to sacrifice the money he was going to make to help someone. Ő feláldozta aznapi keresetét azért, hogy segítsen valakinek. And when we truly serve Christ, és amikor mi igazán szolgáljuk Krisztust, and we want massive miracles to take place, ha azt akarjuk, hogy valóban hatalmas csodák történjenek, then we have to give until it hurts. akkor úgy kell adnunk, hogy az már fájjon. Mother Teresa said that she was about to eat with her sisters in Calcutta. Teréz anya mesélte, hogy egy alkalommal Kalkuttában a nővérekkel arra készültek, hogy étkezni fognak. And a man told her about a Hindu family that was starving. Amikor jött egy ember és mesélt neki egy éhező hindu családról. She immediately took the bowl of rice that her and the sisters were about to eat and went round to this Hindu family. És azonnal megfogta azt a tál rizset, amit éppen készültek megenni, és elszaladt vele ehhez a hindu családhoz. She said it was like looking at 5 human skeletons, a mother and her 4 children. Azt mondta, olyan volt, mintha 5 élő csontvázat látnánk, egy anya 4 gyermekével. The mother took an empty bowl, put half the rice in it, and went out the door. Az anya vett egy üres tálat, és a felét beletette a rizsnek, amit Teréz anya hozott, a másik felével pedig kirohant a házból. When she came back in, the bowl was empty. És amire visszaért, a tál üres volt. Mother Teresa said, "Where did you go with all that rice?" Teréz anya megkérdezte tőle, hova mentél azzal a rizssel? She said, "My Muslim neighbor is also starving." Azt mondta, a muszlim szomszédom is éhezik. Mother Teresa said to me that for the first time in her life, she realized what it was to give until it hurt. És Teréz anya azt mondta nekem, életében először látta igazán, mit jelent úgy adni, hogy az már fáj. That Hindu mother had fed her neighbor before even feeding herself and her own starving children. Ez a hindu anya elővetette meg a muszlim szomszédait, mint ahogy ő vagy a gyermekei ételt jutottak volna. When I came back from working with the missionary and charity sisters, I wanted to give until it hurt. És amikor visszatértem a
nővérekkel való szolgálat után én is megtanultam, mit jelent úgy adni, hogy az már fáj. And I started working with the homeless. Elkezdtem hajléktalanokkal foglalkozni. Because I had this lie in my head that anyone who was homeless was either a druggie on drugs or a drunkard on alcohol. Volt egy hazugság az én fejemben, miszerint mindaz, aki hajléktalan, az vagy drogos, vagy alkoholista. One of the first people I met on the streets, I said to him, you should stop taking alcohol. Az egyik első ilyen ember, akivel az utcán találkoztam, oda mentem, és azt mondtam neki, nem kellene tovább innod. He said, I don't take alcohol. Azt mondta, én nem iszom. I said, well then you should stop taking drugs. Mondom neki, akkor abba kéne hagyni a drogozást. He said, I don't take drugs. Azt válaszolta, én nem drogozom. Now at the time I used to smoke, this is the hypocrite I was. Én akkoriban dohányoztam, és figyeljétek, milyen képmutató voltam. So I said to him, you should stop smoking. Erre azt mondtam neki, akkor ne dohányozz. He said, I don't smoke. Azt mondtam, én nem dohányzom. He said, you know what you should do? Azt mondta erre ő, tudod, mit kellene neked abba hagynod? I said, no. Nem tudom. He said, you should stop judging people. Abba kéne hagynod azt, hogy másokon ítélkezel. He taught me far more than I taught him. Ő sokkal többet tanított nekem, mint amit én adhattam volna neki. Another time we was giving out sandwiches. Egy másik alkalommal szendvicseket készítettünk. And we had some cheese sandwiches, ham sandwiches and chicken sandwiches. És készítettünk sajtos szendvicset, csirkehúsos szendvicset és sonkásat. And I said to this man, would you like a cheese sandwich? Mondom ennek a szegény embernek, szeretnél egy sajtos szendvicset? He said, I don't like cheese. Azt mondja, én nem szeretem a sajtos. I thought this is very bad. He's homeless and hungry and he doesn't even like cheese. Mondom erre, hát ez egész rossz, nincsen mit tegyen, hajléktalan, de nem szereti a sajtot. Well, he must have known what I was thinking. Because he said, just because you're homeless and hungry, it doesn't make you like cheese. Szerintem hallotta, hogy mit gondolok magamban, mert a következőt mondta. Attól, hogy valaki hajléktalan és éhes, még nem kell szeresse a sajtot. So after that I used to say, would you like ham, chicken or cheese? Úgyhogy ezután, ha kimentem, akkor mindig megkérdeztem, mit kérsz? Sajtot, sonkát vagy csirkéset? Another people who we used to help were people who were housebound. They couldn't get out of their homes. Egy másik szolgálatunk olyan emberek felé szólt, akik nem tudtak kijönni a házukból betegség vagy másoknál fogva. One lady was called Winifred. She was a Christian. Volt egy keresztény hölgy, akit Winifrednek hívtak. And each time I'd go around and see her, she'd ask me to say a prayer with her before I left. És minden alkalommal, amikor elmentem hozzá, mielőtt eljöttem volna, megkért, hogy imádkozzunk együtt. And each time I'd say a prayer, there was like a silence, like she was waiting for the Holy Spirit for her to pray. És minden alkalommal, amikor én elmondtam az imát, utána csend volt, mint hogyha várta volna, hogy a Szentlélek mondjon valamit neki. On one occasion, she prayed. Egy alkalommal imádkozott ő is. I'll never forget what it was like praying with Jesus Christ. És soha nem felejtem, mert olyan volt, mintha Jézussal imádkozzunk. I visited her in the hospital the night she died. Aznap, amikor meghalt, meglátogattam a kórházban. And I gave her a rosary. És adtam neki egy rózsafüzét. And she said, I know what this is. It's Our Lady's hand. És azt mondta, tudom mi ez a szűzanya keze. And she will take me to Jesus, her son. És ő elvezet engem a fiához, Jézushoz. She died exactly 1 hour after I gave her the rosary. És pontosan 1 órával azután, hogy odaadtam neki a rózsafüzét, 1 órával után halt meg. Pray for us sinners now and at the hour of our death. Imádkozzál érettünk most, és halálunk óráján. Another people who we used to help the children who were dying. Egy másik szolgálatunk haldokló gyerekek felé szól. We used to take them to Lourdes in France. És az egyik dolog, amit tettünk, az volt, hogy elvittük őket Lourdesba. One little boy was called Stephen. He was 10 years old. Az egyik 10 éves kisfiút Istvánnak hívták. And he had cancer in the spinal cord. És gerinc rákja volt. But you even looked at this little boy and
and he'd give a smile that would melt your heart. De akármikor ránéztél erre a kisfiúra, úgy mosolygott vissza, hogy ez szívet melegett róla. And when you used to take him in your arms, he used to have these terrible spasms. És amikor felvettem a karjaimba, akkor ilyen rohama volt. Just before he'd have a spasm, he would pucker his lips so that he could kiss me on the side of the face. És ilyenkor előtte mindig összeszorította az ajkait, hogy megpusziljon. He taught me more about love than I could ever teach you. Ő sokkal többet tanított nekem a szeretetről, mint amit én tanítottam volna neki. But I think the person I was really helping when I was helping those homeless guys was a part of my own wounded heart. De úgy gondolom, hogy amikor a hajléktalanok felé szolgáltam, akkor igazából az én szívem, a saját szívem sebzettségét szolgáltam. Because I know what it's like to be homeless. Mert én tudom, mit jelent otthontalannak lenni. And when I was visiting Winifred, I was visiting another part of my own wounded heart. És amikor Winifredet látogattam meg, akkor a szívemnek egy másik sérült részét látogattam. Because I know what it's like to be in prison. Mert én tudom, mit jelent bezárva lenni. And when I was holding Stephen in my arms, És amikor a karjaimban vettem Steven, I was holding a part of my heart in my arms. akkor az én szívem azon részét tartottam karjaimban. Because I know what it's like to be 10 and have no one love you. Amely sérült volt, mert én is tudom, mit jelent 10 évesnek lenni, és mit jelent az, hogy nem szeret senki. It is through giving that we receive. Amikor adunk, akkor kapunk igazán. And the more I've learned to give until it hurts, És minél inkább megtanultam úgy adni, hogy az már fájjon, the more the Holy Spirit has transformed my life. annál inkább átformált a Szentlélek az én életemet. The greatest gift God has ever given me A legnagyobb ajándék, amit Isten valaha is adott nekem, is the gift to love. ez a szeretet ajándéka. Because when you've lived so many years without love, Mert amikor ilyen sok évet élsz szeretet nélkül, and you're given that grace to truly know what it is to be able to love, akkor megérted, mit jelent ez a kegyelem, hogy képes vagy szeretni. it's the pearl of great price. Olyan, mint egy felbecsülhetetlen gyöngy. A pearl of great price. Egy felbecsülhetetlen értékű gyöngy. A pearl that you're willing to give everything for. Egy olyan drága gyöngy, amiért képes lennél mindent adni. Because there is nothing that will fulfill you as much as that grace of love. Mert semmi nem tölthet úgy be téged, mint a szeretetnek ez a kegyelem. You know, a man is walking past the jewelers. Volt egy ember, aki egy alkalommal egy ékszerüzlet mellett sétál. And there in the window he sees this pearl. És meglátta ezt a gyöngyöt a kirakatban. And he's transfixed by this pearl. És ez magával ragadta ez a gyöngy. And eventually he goes in the jeweler's shop. Bement az üzletbe. And there behind the counter is Jesus. És hát a pult mögött maga Jézus van. And he says, how much is that pearl, Jesus? És megkérdezi tőle, Jézus, mennyibe kerül az a drága gyöngy? Jesus says it's very expensive. Jézus azt mondja, nagyon drága. He said, can I feel it? Can I touch it? Megérinthetném, kérdezem meg. And Jesus puts it in his hand. És akkor Jézus a tenyerébe tette. And everything this man has ever wanted is in this pearl. És ebben a gyöngyben benne volt minden, amire ez az ember vágyott. He is totally transformed. Teljesen átalakult tőle. There is no more fear in his life. Nincs több félelem az életében. There is no more want in his life. Nincs több vágyakozás az életében. There's just total fulfillment, freedom. Teljes betöltekezés, teljes szabadság. And as Jesus takes the pearl out of his hand, he's empty again. És amikor Jézus visszaveszi a gyöngyöt, akkor ismét üresnek érzi magát. He says, I must have that pearl. How much does it cost? Azt mondja, kell nekem az a drága gyöngy, mennyibe kerül? Jesus said, what have you got? Jézus kérdi tőle, mit van? He says, I've got 10 pounds. Azt mondja, hát van 10 fontom. He said, give me your 10 pounds. Add ide a 10 fontot. And he says, but how will I get my taxi home?
És akkor kérdezem, hogy jó, de hát akkor nem tudom kifizetni a taxit haza. He says, oh, you've got a home, give me your home. Tehát van egy otthonod, akkor kérem az otthonodat is. He says, but then where will my wife live? De hát akkor hol fog élni a feleségem? Oh, you have a wife, give me your wife. Ja, hogy van egy feleséged, akkor kérem a feleséged is. And he says, but what about the children? Who will look after the De akkor children? ki fog vigyázni a gyerekekre? Oh, you have children, give me your children. Ja, hogy vannak gyerekeid is, akkor kérem a gyerekeket is. He says, who will take the dog out? És akkor kiviszi a kutyát sétálni. Oh, you have a dog, give me your dog. Kutyád is van. No, not the dog. Kérem a kutyát is. Ó, ne a kutyát. That's just a joke. Csak vicc. Animals are more important than humans in our world. Manapság a kutyák fontosabbak, mint az emberek. But he gives Jesus everything. Végül odaad Jézusnak mindent. And in return, he gives him this pearl. És Jézus cserébe odaadja neki ezt a drága gyöngyöt. And as he's walking out the shop, És hogy megy ki az üzletből a szemed, Jesus says, just one moment. Jézus utána szól, csak egy pillanat. Here's your £10 back, but remember it's mine. I'm just lending it to you. Visszaadom a 10 fontolat, de ne felejtsd el, hogy ez az enyém, csak kölcsönbe kapod. Here's your wife back, but remember she belongs to me. I'm just loaning her to you. Visszaadom a feleségedet is, de ne felejtsd el, hogy az enyém, csak kölcsönbe kapod. Here's your children back, but remember they belong to me. They're just on loan to you. Visszaadom a gyerekeidet is, de ne felejtsd el, hogy hozzám tartoznak, és te csak kölcsönbe kapod őket. And I'm keeping the dog. Megtartom a kutyát. Nem. So, if you want to know what Jesus wants, he wants everything. Ha akarod tudni, hogy mi kell Jézusnak, hát minden. But in return, there is nothing he won't give us. De cserében ő sem tart meg semmit magának. Even his very life. Még az életét sem. Poured out on a cross. A kereszten feláldozta. So that we might have the freedom he created us for. Hogy nekünk szabadságunk legyen. So that we might be brought to that heavenly place of eternity. Hogy mi eljussunk az örök üdvösségbe. Do you know, I love the analogy of a candle when it goes into a darkened room. Nagyon szeretem azt a példát, amikor egy gyertyát beviszünk egy sötét szobába. And it's like the candle says, I beg to differ. This room isn't full of darkness. This room is full of light. És ez a gyertya azt mondja, ez a szoba, ez nem sötét, hanem ez a szobát átjárja a világosság. The candle transforms the room from darkness to light. A gyertya átváltoztatja a szobát, a sötétségből világossá teszi. I had the honor of meeting St. John Paul II. Isten kegyelméből találkoztam Szent II. János Pállal. And he went through all the darkness in our world today. És ő végigjárta a mai világunk minden sötétségét. All the evil in our world today. Mindazt a gonoszságot, ami a világunkban van. The horrendous drug addiction. The horrendous drug addiction, people addicted to drugs. Igen, tehát a drogosoknak a fájdalmát. The evil of abortion. Az abortusz fájdalmát. The terrible injustice of people living in palaces while other people are starving. Azt a hihetetlen igazságtalanságot, hogy egyesek palotában laknak, míg mások éheznek. The materialistic greed in our society. Azt az anyagiasságot, ami a világunkban van. The sexual immorality, where people use other people for their own gratification. A szexuális bűnöket, amelyekben emberek más embereket használnak ki azért, hogy ők jól érezzék magukat. But he says there's one thing that the darkness can never put out. Ő ismerte ezeket, és azt mondta, van egy dolog, amit a sötétség nem tud legyőzni. That is the light. És ez pedig a világosság. The light of Christ. Krisztus világossága. Burn for Christ and burn brightly and never be afraid. Lángoljatok Jézusért, és lángoljatok nagy fénnyel, és soha ne féljetek. For the darkness can never overtake the light. Mert a sötétség soha nem tudja legyőzni a világosságot. Every time we light a candle,
minden alkalommal, amikor meggyújtunk egy gyertyát, every time we say a prayer, minden alkalommal, amikor elmondunk egy imát, every time we stand up for Christ, minden alkalommal, amikor kiállunk Jézusért, and we're open to that prompting of the Holy Spirit in our heart, amikor nyitottak vagyunk a Szentlélek biztatására, every time we receive the Eucharist, minden alkalommal, amikor magunkhoz veszük az Eukarisztiát, every time we go to confession, amikor elmegyünk gyónni, every time we help our brother and sister, minden alkalommal, amikor segítünk valamelyik testvérünknek, we transform our world from darkness to light. mi megváltoztatjuk ezt a világot a sötétből a világosságra. And we say, I beg to differ. És mi is kikiáltjuk, This world is not full of darkness. hogy ez a világ nincs tele sötétséggel. This world is full of Christ's light. Ez a világ tele van Krisztus világosságával. When we are asked by that Holy Spirit Amikor a Szentlélek arra bátorít bennünket, to stand up for our church, hogy kiálljunk a mi egyházunk mellett, to stand up for that truth, hogy kiálljunk az igazságért, to stand up for the wonder of our God, hogy kiálljunk az Istenünk csodái mellett, let us practice saying yes. akkor gyakoroljuk azt, hogy igent mondunk a Szentléleknek. Because when we die, Mert amikor mi meghalunk, we're going to walk into one of the biggest gymnasiums in this universe. az olyan lesz, mint hogyha bemennénk az univerzum leghatalmasabb sportcsarnokában. Much bigger than this one. Sokkal nagyobb lesz ennél. And there in all the terraces that there'll be all the saints who have gone before us. És ott lesznek a lelátón mindazok a szentek, akik előttünk oda kerültek. When someone like Mother Teresa walks into that gymnasium, a cheer goes up that shakes the world we live in. És amikor valaki olyan lép be ebbe a csarnokba, mint Teréz anya, akkor egy akkora öröm-újongást fog hallani, amely megrázza az egész univerzumot. Because when he was hungry, we fed him. Mert amikor éhes volt, enni adtunk. When he was naked, she clothed him. Amikor mezítelen volt, felöltöztette. When he was thirsty, she gave him a drink. Amikor szomjas volt, inni adott neki. When he was in prison, she visited him. Amikor börtönben volt, ő meglátogatta. What's the response gonna be when we walk into that gymnasium? Mi lesz a válasz, amikor mi lépünk be ebbe a csarnokba? I pray that we get a greater cheer than even Mother Teresa got. Én azért imádkozom, hogy még sokkal nagyobb üdvrivalgás legyen, mint amikor Teréz anya lépett be. Do not be afraid to be that light of Christ. Ne félj Krisztus világossága lenni. Burn for Christ and Lángolj, burn brightly. lángolj Jézusért, és lángolj nagy fénnyel. And allow that Holy Spirit to transform us. És engedjük meg a Szentléleknek, hogy átformáljon bennünket. Just before we call upon the Holy Spirit És most mielőtt hívnánk a Szentlelket, to bring us that transformation, hogy átformálj bennünket, I just want you to ask the Holy Spirit szeretném, hogyha feltennél egy kérdést a Szentléleknek. of what might be blocking us. Mi lehet az, ami bennem akadály? What might be hindering us and stopping us of truly giving Jesus everything? Mi lehet bennem az, ami gátolja Krisztus kibontakozását bennem a Szentlélek kiállását? You know, one of the big things in my life, what was blocking me, Az én életemben az egyik ilyen nagy akadály was unforgiveness. a meg nem bocsátás volt. I couldn't forgive the people who had really hurt me. Meg tudok bocsájtani azoknak az embereknek, akik tényleg bántalmaztak engem. But you know, I went to a prayer house De egy alkalommal elmentem egy imaházba, and I spent a long time in adoration. és hosszú időt töltöttem szentségimádásban. And I spent a lot of time praying the rosary. És hosszú időt töltöttem a rózsafűzér imádkozásában. And Jesus started bringing me the people I need to forgive. És Jézus elkezdte elém hozni azokat az embereket, akiknek meg kell bocsájtanom. One of them was my stepmother, Az egyik a mostoha anyám volt. because she had been very cruel to me. Ő nagyon durva volt velem. So I started praying for her. És elkezdtem imádkozni érte.
And I used to pray, Lord, bless her, but make sure she suffers. És így imádkoztam, Uram, áld meg őt, de azért szenvedjen. But after a few months, Jesus seemed to take away, make sure she suffers. And I was just asking him to bless her. De néhány hónap után Jézus elvette a mondat második felét, hogy hadd szenvedjen, és csak annyi maradt, Uram, áld meg őt. And you know, I learned last year that my stepmom was baptized a Catholic. És múlt héten tudtam meg, hogy a mostoha anyám katolikusan keresztelkedett. She made her first Holy Communion and her first confession. Gyónt és volt első áldozó. And she goes to Mass every day. És minden nap elmegy szentmisére. And I thought maybe part of her conversion was part of my forgiveness. És lehet, hogy az ő megtéréséhez hozzájárult az én megbocsátásom. The other person who I found it hardest to forgive was myself. A másik személy, akinek nagyon nehéz volt megbocsátani, ez saját magam. I couldn't forgive myself for all the terrible things I had done. Nem tudtam megbocsátani magamnak azt a sok borzasztó dolgot, amit elkövettem. But when I consecrated my heart to Mary, de amikor a szűzanyának ajánlottam az életem, it was then that I was able to forgive myself. Akkor váltam képessé arra, hogy megbocsássak magamnak. Because Our Lady touched that part of my heart. Mert a szűzanya megérintette szívemnek azt a részét, with God's love. amely fáj az Isten szeretetével. And she transformed me into being able to let go. És ő változtatott meg, és tett képessé engem arra, hogy elengedjem ezeket. Of all my past. Elengedjem a múltat. And I left the past to God's mercy. És Isten irgalmának engedtem át a múltat. The future to God's providence. A jövőt pedig Isten gondviselésével. And I live the now in God's love. És a jelent élem az Isten szeretetében. So unforgiveness can be a big blockage. A meg nem bocsátás egy nagy akadály lehet. But ask the Holy Spirit, what is the blockage in our own hearts now? Kérdezzük meg a Szent Lelket, hogy mi lehet a mi szívünkben akadálya az ő kiáltásának. And whatever He reveals to us, és amit ő megmutat, bring that to Him so He can transform it. azt adjuk át Istennek, hogy azt átalakítsa. Maybe it's unconfessed sin. Lehet, hogy ez egy meg nem való bűn. Maybe we're in an unholy relationship. Lehet, hogy egy bűnös kapcsolatban vagyunk. Maybe there's a situation in our business which is corrupt. Lehet, hogy valamilyen korrupció van az üzletben, amit végzünk. Maybe there's some pain in our lives that we just can't let go of. Lehet olyan fájdalom az életünkben, amit egyszerűen nem tudunk elengedni. Maybe we're angry at God because we suffer. Talán haragszunk Istenre azért, mert szenvedünk. You know, I went to confession once and the priest said to me during the confession, "You're angry at God." Egy alkalommal elmentem gyónni, és a pap azt mondta nekem, te haragszol Istenre. I said, no, I'm not angry at God, I love God. Mondom, én nem haragszom Istenre, én szeretem Istenre. He said, no, you're angry at God. Azt mondja, nem, te haragszol Istenre. I said, no, I love God. Mondom neki, nem, én szeretem Istenre. He said, no, you're angry at God. Azt mondja, nem, te haragszol Istenre. I thought, I'm getting angry at you. Gondoltam magammal, most már kezdek rád idegesíteni. But then I found myself, yes, I am angry at God. Where was this God when I was being abused as a kid? De aztán bevallottam magamnak, igen, haragszom Istenre. Hol volt ez az Isten, amikor engem gyermekkoromban bántalmaztak? Where was this God when I was being ripped apart inside? Hol volt ez az Isten, amikor az én szívem összetört? He said he was you. Azt mondtam. He was being crucified because you was being crucified. Őt azért feszítették keresztre, mert téged feszítettek akkor keresztre. He was being scourged because you was being scourged. Azért ostorozták meg, mert téged ostoroztak meg. He was being rejected because you was being rejected. Visszautasították, mert téged visszautasítottak. He never left you. Soha nem hagyott el téged. He was in every part of your suffering and pain. Benne volt minden szenvedésedben, és ott volt minden fájdalmadban. And I knew it was true. És tudtam, hogy igaz. Jesus is always the victim. Mindig Jézus az áldozat. He's never the perpetrator. He's never the one who inflicts the suffering. Soha nem ő az, aki okozza a fájdalmat. He
He carries us in that suffering. És ő hordoz bennünket a szenvedésében. So if you're angry at God because you've suffered, Úgyhogy ha haragszol Istenre a szenvedésed miatt, know that He's there to carry us, akkor to encourage us, tudd, hogy ő ott van, ő hordoz, ő bátorít, and to bless us. és megáll. So let's spend a few moments in silence now, Úgyhogy most egy pár percet töltsünk csendben. closing our eyes and opening our hearts. Csukjuk be a szívünket, és a szemünket, és nyissuk meg a szívünket. And asking the Holy Spirit to reveal to us És kérjük meg a Szent Lelket, hogy mutassa meg nekünk, any blockages in our lives. mi lehet a mi életünkben az akadály. Holy Spirit, help us to understand Szentlélek, segíts nekünk megérteni, what it is that stops us opening our heart to Him. mi az, ami akadályoz bennünket abban, hogy megnyissuk a szívünket Istennek. What is it, Holy Spirit, Mi az, Szentlélek, that prevents us giving Jesus everything? ami megállít, és nem tudunk mindent adni Jézusnak. Guide us now, Holy Spirit. Vezess bennünket, Szentlélek, Bring us the freedom that God created us for. és add meg nekünk azt a szabadságot, amelyre Isten teremtett minket. Let us surrender. Hadd adjuk át magunkat. Help us to surrender. Segíts, hogy teljesen átadjuk magunkat. And help us to say yes Segíts, hogy igen tudjunk mondani. to everything that God asks us. Mindenre, amit Isten kér tőlünk. Direct us. Vezess minket, Transform us. formálj át minket, And bring us to freedom és adj nekünk szabadságot. that God created us for. Azt a szabadságot, amelyre Isten teremtett minket. And let us be the true servants of Jesus. És add, hogy Jézus igaz szolgái legyen. And to change Hungary. És hogy megváltoztassuk Magyarországot. And to change this world Megváltoztassuk ezt a világot. into the light of Christ. Krisztus világosságává tegyük. Amen. So we invite the Holy Spirit now to come down upon us and transform us. És meg fogjuk kérni a Szent Lelket, hogy jöjjön el és változtasson meg bennünket.